Na, mondtam, hogy szép lesz. Kicsit gyertek később, amikor a nap már kicsit lejjebb van, évszaktól függően, de így is szép. Isztambul Sabiha Gökçen reptér, ki volt Sabiha Gökçen? Mustafa Kemal és Atatürk fogadott lánya, aki a világ első női katonai repülőgép pilótája volt. Van nagyjából egy 5 óra, amit eltölteni. Akkor megy a gép Beirutba. Welcome, sütike. Tehát Beirut, Libanon fővárosa. Itt vagyunk most, holnap után hajnalban megyek Damaszkuszba, Szíriába, úgyhogy addig van egy kis idő itt körülnézni. Jártam már Libanonban ezelőtt pár évvel, úgyhogy ezt most nem fogjuk megismételni. Viszont pár érdekességet itt is meg tudunk nézni. Arra van a tenger, nem annyira látszik. Kicsit odébb innen nagyjából 1 kilométer van az a hely, ahol 2020-ban az a nagyon nagy robbanás volt. Annak a helyére el szeretnék menni. Pár évvel ezelőtt, amikor itt jártam Libanonban, akkor 1500 líra volt egy amerikai dollár, tehát 1500, most pedig 100 000. Ez itt pedig az Aytunay öböl, relatíve új, itt ilyen nagyon menő szállodák, ugye jachtkikötő. A libanoni polgárháborúnak egy nagyon érdekes epizódja, egyúttal nyilván tragikus epizódja is volt, a szállodák háborúja 1975 és 76 között itt ezekben a szállodákban foglaltak állást a keresztény, illetve muszlim és egyéb milíciák, és például ott van a régi Holiday Inn épülete, amely a mai napig romos. Pedig azért 76 óta eltelt egy kis idő, és még a libanoni polgárháború vége óta is eltelt. Az pedig Rafik Hariri egykori miniszterelnöknek a szobra, akit így gyilkoltak meg 2005-ben ezen a helyen, itt az úton, egy út mentén elhelyezett autóbomba robbant fel. Az, hogy kinek állt érdekében a halála, erről is különféle elméletek vannak. Van, akik szerint, például a síták szerint, most kell figyelni, szóval a síták szerint egyenesen az izraeliek gyilkoltatták meg, mások szerint Szíriának állhatott érdekében a halála, és még számtalan egyéb elmélet forog. Az ő idejében építették a Mohammed Al-Amin mecsetet is, az arra van, megnézzük majd. Azóta ez a mecset Beirut egyik jelképévé vált, úgyhogy mindenképpen jelentős, és őt is oda temették el mellé. Na de most nem arra megyünk, hanem itt sétálunk egyet a Kornison, vagyis a tengerparti sétányon. Kiértünk ide a Mártírok terére, Saad ash-Shuhada. Azért hívják Mártírok terének, mert 1916. május 6-án az oszmán helytartó libanoni hazafiakat, az oszmán elnyomás ellen küzdőket végeztetett ki ezen a téren, amelyet korábban egyébként az ágyúk terének hívtak, és ugyanezen a napon Damaszkuszban, a mai Szíria fővárosában is kivégeztek nacionalistákat, tehát olyanokat, akik az oszmán megszállás ellen tüntettek. És még legalább egy szempontból nagyon fontos ez a tér,
a libanoni polgárháború idején, 1975 és 1990 között ez a tér volt a demarkációs vonal a muszlim városnegyedek, illetve a keresztény maronita városnegyed között. Ott a tér sarkában látjuk a Muhammad al-Amin mecsetet, amely Libanon legnagyobb mecsete, és egyben jelképe is, holott csak 2008-ban készült el, és egyébként oszmán hatásokat tükröz építészetileg. De most még mielőtt oda mennénk, nézzük meg a kikötőt. Itt van mögöttem, és próbálnék eljutni arra a helyre, amennyire lehet, ahol a 2020-as nagy robbanás volt. Innen nincs egyáltalán messze ott. Az egész onnan indult, hogy 2013-ban egy moldáv zászló alatt hajózó hajó ide érkezett Grúziából, Batumiból, azzal a céllal, hogy ammónium-nitrátot szállítson Mozambikba. Műszaki problémák voltak vele, és utána nem is igazán sikerült helyrehozni, és a libanoni hatóságok is úgy ítéltek meg, hogy nem alkalmas arra, hogy folytassa az útját, tehát itt dekkolt ez a hajó. Egészen addig, amíg 2014-ben úgy nem döntöttek, hogy hát a rakományát kiszedik belőle, lefoglalják, és elhelyezik itt a 12-es számú raktárépületben. Vámosok folyamatosan bombázták az illetékes minisztériumot, hogy valamit kéne ezzel csinálni, mert ez a mintegy 3000 tonnányi ammónium-nitrát veszélyes, nem tudják normálisan tárolni, át kéne adni a libanoni hadseregnek. Hát ebből nem lett semmi, tehát egészen 2020-ig itt ebben a raktárépületben csónán majd porosodott, de ugye ammónium-nitrát nem annyira tud porosodni, szóval itt maradt ez a hatalmas mennyiség. Szerződtettem egy kollégát, aki elvisz oda. Szóval ez itt a 2020. augusztus 4-i robbanásnak a helyszíne, ott mögöttem. Itt van ez az emlékmű, és mögötte látszik a megsemmisült kikötő rész, több mint 100 méter átmérői részen. 43 méter mélyen megsemmisült a 12-es számú raktár, és alatta a kikötő. Az, hogy mi okozta a robbanást, az nem teljesen világos. Van olyan megfejtés, hogy ebben a raktárban, ahol ezt a 3000 tonna ammónium-nitrátot tárolták, ott még tűzijátékokat is felhalmoztak, tehát az elkobzott tűzijátékokat is ott tárolták volna. Ember által okozott, nem nukleáris jellegű robbanások közül ez volt a legnagyobb az emberiség történelmében. A robbanás következtében 218-an meghaltak, további rengeteg sebesült volt, 300 000-en váltak hajléktalanná, és Libanon gabonakészletének is egy jelentős része itt megsemmisült a kikötőben. Ha még azért erről az emlékműről itt szemben ejtsünk szót, egy libanoni és egy mexikói zászló, de vajon miért? Mit keres itt egy mexikói zászló? Nos, ez egy kivándorlási emlékmű. Rengeteg libanoni emigrált Mexikóba. Ugye nagyjából 100 évvel ezelőtt, illetve az oszmán birodalom idején, de egyébként később is. Átmegyünk a város nyugati részére, annak is a legszélére, a tengerpartra, a Galambok sziklájához, amely egy nagyon szép természeti képződmény, és így, hogy közelít a naplemente, az szép lesz, megígérem. Mondtam, hogy szép lesz. Örömmel konstatálom, hogy ma sokkal kevésbé szemetes a hely, mint amikor 4 éve erre jártam. Kicsit gyertek később, amikor a nap már kicsit lejjebb van, évszaktól függően, de így is szép. Még egy pillantás a galambsziklákra, és visszamegyünk a belvárosba, illetve a Mártírok terére, ahol félbe maradt a sztori, és annak a sarkán áll ugye a Muhammad al-Amin mecset, szóval menjünk vissza a belvároson keresztül. Ez azért szép.
most tehát visszatértünk a Mártírok terére. Ez itt az, csak most a déli felén vagyunk, és nem az északin, ahol korábban. Ott látszik is a tenger, ott voltunk a kikötőben 1975 és 90 között. Ez volt a választóvonal a városnak a muszlim, illetve a keresztény része között. De hogy mennyire nem egyszerű ez a dolog, láthatjuk, hogy a most muszlimnak titulált részen ott van az a templom, ahol az előbb harangoztak is. Az a Szent Györgyről elnevezett maronita katedrális, ez a bejruti maronita érsekségnek a központja, ez pedig a Muhammad Al-Amin mecset. És ezen a téren egyébként nagyon jelentős tüntetések voltak 2005 után is, Hariri meggyilkolása után is, és 2019-ben is, meg 2020-ban és így tovább. A nagyon rossz megélhetési viszonyok ellen, illetve a kormány ellen tüntettek itt az emberek. Érdekes módon felekezeti hovatartozás kevésbé számított ezeken a tüntetéseken. Az egyik kiváltó oka volt ezenek a tüntetéseknek, hogy adót akartak bevezetni a telekommunikációra, ezt úgy is nevezték, hogy WhatsApp adó, ugyanis az internetes alapú kommunikációra akart kivetni a kormány adót, hogy ezzel is enyhítse a gazdasági problémákat. Szóval ezek is itt történtek. Van itt még egy érdekesség, hát sok egyéb mellett, a Tojás elnevezésű félben maradt, félkész mozi épülete. Szóval ez itt a Tojás, az alakjáról kapta ezt a becenevét. 1965-ben kezdték építeni, a mozi volt az egyik fő eleme, de ez egy ilyen bevásárló központszerűségnek épült, de hát itt találta magát a polgárháború közepén, és meg is rongálódott jelentősen. Többször voltak olyan tervek, hogy elbontják, és helyette valami mást építenek ide, de ezt mindig megakadályozták. Tüntetők, főleg fiatalok. És például 2019-2020-ban, amikor jelentős tüntetések voltak itt a Mártírok terén, tehát ott, akkor ezt az épület romot használták arra a résztvevők, egyetemisták, professzorok, értelmiségiek, hogy megfogalmazzák a követeléseiket, tehát itt beszélték ki, hogy mi legyen. Szóval remélhetőleg megmarad a Tojás így vagy úgy. Egy ismerősömmel tegnap beszéltem, ő azt mondta, hogy hát igazából a helyzet most sem jobb, mint amikor tüntettek 2019-2020-ban, csak már megszokták és hozzászoktak a helyzethez, megtanultak vele együtt élni. Ugyanakkor azt is mondta, hogy neki az osztálytársai, barátai nagyon jelentős része elvándorolt már, gyakorlatilag senki nem maradt közülük Libanonban. Ez az ismerősöm egyébként azt is mondta, hogy neki se nagyon van munkája újabban itt Libanonban, hanem távmunkában dolgozik Szaúd-Arábiában lévő üzletfeleknek, illetve Dubájba, és így tovább. És még egy dolgot mondott, hogy a közbiztonság nagyon jelentősen leromlott, tehát ahol korábban egész nyugodtan sétált Beirut belvárosában, most ott nem mer sétálni. Egy kis Mártírok tere, itt van a fő emlékmű. Hát ma nem nézzük meg a nagy mecsetet, majd legközelebb. De talán a Szent György katedrálisba be tudunk menni, nem biztos. Számomra nagyon érdekes, hogy ilyen közel-keleti hangzásvilágban hallhatjuk a keresztény énekeket. Ők tehát a maroniták, ez pedig a maronitáknak a bejruti központja. De kik azok a maroniták? Libanon lakosságának 30%-át adó keresztény felekezethez tartozók. 30%, de korábban sokkal többen voltak. 1932-ben volt az utolsó engedélyezett népszámlálás, akkor még a maroniták adták Libanon lakosságának a többségét. Azért nem engedélyeztek azóta népszámlálást, hogy pont elejét vegyék a felekezeti alapú összecsapásoknak, polgárháborúnak. Hát ez sajnos nem sikerült. A maronita felekezet egyébként Szent Máronról kapta a nevét. Szent Máron a 300-as, 400-as években élt, a hívei közül sokakat
lemészároltak a monofiziták, a megmaradt hívek pedig ide Libanonba, a Libanon hegységbe költöztek, majd pedig a partvidéken többséget alkotva létrehozták ezt a sajátságos keresztény kultúrájukat. Az nagyon fontos, hogy a maroniták elismerik a pápa főségét. Egységben, kommunióban állnak a katolikus egyházzal. Ott voltam ma. Aha. Kicsivel elmúlt éjfél, és reggel 6:30 és 7 között én értem egy autó, amellyel elmegyünk Damaszkuszba. Még előtt az utitársamat, akit én nem is ismerek, nem is találkoztam vele, őt fölveszik a beiruti reptéren, és együtt jönnek ide értem, aztán irány Szíria. Ez Szíria nem egy különösebben nyugalmas vidék, már elmondható, hogy az elmúlt 10-12 évben ez nincs így, amióta polgárháború tart. Ott vannak a kormányerők, őket támogatják az oroszok, meg egyébként Irán is. Északon bent vannak a törökök, ott vannak a kurdok és különféle egyéb ellenzéki csoportosulások, fegyveres erők, ott van az ISIS még mindig, korábban ugye jóval nagyobb területet terjedt ki a fennhatóságuk Irakban és Szíriában, most jóval gyengébbek, velük szemben ott van egy amerikai erő, és ott van Izrael is, amely időről időre légicsapásokat mér Irán, illetve iráni támogatású célpontokra. Időről időre merényletek is előfordulnak Damaszkuszban is, reméljük, hogy ilyesmiben nem fogunk belekeveredni. Most egyébként egy nagyon kellemes halvacsorán vettem részt egy régi kedves barátommal, kiválóan sikerült a vacsora, annyi probléma adódott, hogy nem volt annyi pénzünk, mint amennyi a számla volt, úgyhogy összedobtuk, amink volt, és ez a barátom megígért, hogy holnap beugrik és megadja a tartozásunkat, de mondta a tulajdonos, hogy semmi gond, barátok vagyunk, nem kell kapkodni, nem is kell holnap, majd egyszer, majd valahogy, úgy kaptunk egy ilyen kis ízelétült a libanoni vendég szeretetből. Most én már itt a pénzeimet pakoláztam, mert a határon kell vízumdíjat fizetni. Durva nap lesz holnap, nagyon korán indulunk, és hát egyből el is kezdjük nézni Damaszkusz nevezetességeit. Szóval ez lesz holnap, úgyhogy jó éjszakát!